kicsomizók, én Kiki vagyok, és már egy kicsit kreatívkodni fogunk, főleg kötelekkel fogunk dolgozni. Na de előbb, lessük meg a borítékot! Nagyon izgi, kíváncsi vagyok, milyen kérdést kaptunk ma. Melyik a kedvenc húsvéti filmed? Anyul Pétert nagyon szeretem. Nem is tudom, van-e más húsvéti mese. Srácok! Az öt legendában van még Nyuzi. Mondjuk én azt bírom. Mimi, te? Még ott van a Hopp is. Nekem az is tetszett. Más nagyon nem tudok. Jó kis kérdés ez. Kicsomizók, ti milyen húsvéti filmet ajánlanátok? Írjátok meg nekünk kommentben! Na kicsomizók, ma egy nagyon cuki húsvéti cuccot fogunk készíteni. Nem mást, mint egy húsvéti csibesapit. Tudom, ez először furán hangzik, de nagyon cuki lesz, figyeljétek meg. Először is fog kelleni hozzá egy ilyen gyűrűszerű papírbuliga. Ez lesz az egész alapja. Most pedig elkezdhetjük rá feltenni a kis fonalakat. Nagyon szuper lesz, ebből lesz a sapi. Közeledik lassan a húsvét. Nagyon sok mindenre fel lehet ezt a cuccot használni. Rá tudjátok tenni tojásra, akár dísznek is lehet, vagy egyik locsolótoknak odaadhatjátok. Sőt, még bábozni is lehet vele. Én személy szerint imádom a húsvétot. Annyira aranyos ünnep. A húsvétban csak egy dolgot utálok nagyon. Azok pedig a locsolók. Félreértés ne essék, nagyon jól esik, hogyha sokan jönnek, de néha már idegesít, főleg akkor, hogyha mindenféle parfümöt rám fújnak, és már olyan vagyok, mint egy parfüméria. De amúgy nagyon sokszor találok magamnak megfelelő parfümöt, és akkor meg szoktam kérdezni a fiút, hogy honnan van, és néha még magamnak is beszerzem. Szerintem a húsvét egy nagyon cuki ünnep. Tojást festeni is szeretek, azt általában Mimivel és Csocsóval szoktam. Az egy nagyon jó progi. Összeülünk egy vasárnapon, és néha nagyon vicces tojásokat tudunk festeni. Nagyon szuper. Közben pedig már lassan el is készül a sapi. Így. Nem is olyan nehéz. Ti is el tudjátok otthon készíteni. Akár más fonából is, ami épp nektek tetszik. De mivel ez egy csibének készül, ezért úgy gondolom, hogy ez a sárga a legmegfelelőbb. Nagyon szuper. Szerintem többet is fogok csinálni, és ki fogom rakni a szobámba, vagy akár még a lakás különböző pontjaira. Nagyon szuper. Annyira cuki lesz, én már látom. Kíváncsi vagyok, hogy ti mit szerettek a legjobban a húsvétban. Tojást festeni? Vagy ti szeretitek, ha jönnek a locsolók? Én mondjuk azt is szeretem, amikor reggel felkelek és jön a nyuszi. Mi így szoktuk hívni otthon. Egy kis kosárba belerakja a finomságokat, vagy épp ilyen apróságokra, amiknek épp nagyon örülök. A nagymamámnál pedig tojást is szoktunk keresni. A kutyusom még segíteni is szokott benne. Nagyon vicces, mikor együtt keressük, de aztán nagyon nagy boldogság, mikor megtaláljuk az összeset. A sapi pedig már el is készült. Most pedig egy nagyon fontos lépés következik. Át kell fűzni a fonalakat itt alul. Nagyon szuper. Ígyni. Egy kicsit nehézkes, hiszen eléggé kicsi ez a sapka, de megbirkózunk vele. Ígyni. És már lassan meg is van. Szuper. Már csak fent össze kell kötni. De menő. Nagyon szuper. Csosónak azt hiszem volt egy hasonló sapkája. A múltkor volt rajta. Ilyen színű volt. Nagyon menő volt. Oké. Így mi? Most pedig ezzel itt megkötöm. Nagyon szuper. Jó szorosan, hogy tartson. Erre ti is figyeljetek. Oké. Most pedig az a rész következik, hogy le kell vágni a tetejét, hiszen ez így nagyon sok fent. Így. Ez ilyen kis mini lesz. Megcsinálhatjátok akár nagyobbba is, ha úgy tetszik. Lehet én is ki fogom majd úgy próbálni.
Így mi? Oké. Ezek már csak az utolsó simítások. Nagyon szuper. Szerintem nagyon cuki lett. Így mi? Ez most már csak a formára vágás része. Látjátok? Bábozni is lehet vele. Oj, de cuki. Nagyon aranyos. Imádom ezt a színt. Nem is tudom, azt hiszem ilyen mustársárgának szokták ezt hívni, de nagyon jó. Volt egyszer egy hasonló kabátom, azt is nagyon imádtam. De most jön egy nagyon izgi rész. Most fog átalakulni a kis sapkánk csibévé, ugyanis rákerülnek a szemek, és természetesen a csőre is. Megvan az egyik, és a másik is. Ó, már most milyen cuki. Végül pedig a csőre. Nem is tudom, hogy ragasztam. Igen, így nagyon szuper lesz. És kész. Annyira cuki lett. Hát én imádom. Remélem, hogyha többet készítek és odadom a locsolóknak, fog nekik tetszeni. Bár ebben biztos vagyok. Hát mennyire aranyos. Csináljátok meg ti is otthon, és ajándékozzátok oda valakinek húsvétra. Szerintem elég egyszerű, és biztos nagyon fognak neki örülni. És hát kicsomisztikus, annyira cuki. Nagyon jó. Emlékeztek a pompom mesére? Sokan láttátok biztos. Még arra is hasonlít. Oj, imádtam azt a mesét is, annyira cuki volt benne a pompom. Ilyenkor húsvét közeletével sok locsolót, meg gazdag nyuszit szoktak kívánni, úgyhogy most én is ezt kívánom nektek. Minél többen locsoljanak meg titeket, el ne hervadjatok. Ja, és készítsétek el ezt a cukiságot. Szia! Na, sziasztok! Ha tetszett a videó, lájkoljátok és iratkozzatok fel, és írjátok meg a közösségi külön, hogy nektek mi a kedvenc programotok húsvétkor. Sziasztok! Kicsomicsoda! Kicsomicsoda? Kommenteljetek Instán a Kicsomicsodába!